Munkanélküli hírek, én Urka Gyurka vagyok, és a mai adás egy kicsit rendhagyó lesz, mivel is le fogunk utazni az egész stábbal a Gecis Balatonra, és onnan fogjuk elmondani majd a híreket önöknek. Én például alig várom, hogy felpróbáljam a kis picsogatyámat. Oké. Szép estét kívánunk a kedves nézőknek! Megérkeztünk Balatonfürdvárra, kurva sötét van jelenleg, és egész jó idő. Nem is szeretném tovább szaporítani a szót, vágjunk is bele az első hírünkbe. Egy ember, aki hosszába ússza át a Balatont pihenés nélkül. Erre még soha nem volt példa. A köznyelven csak úgy hívják, hogy vízipók, csodapók. Nem is véletlen, hiszen ilyen ember még soha nem volt. Mivel éppen Balatonfürdváron tart az expedíció során, stábunk lement a helyszínre, hogy készítsen vele egy gyors interjút. Kapcsoljuk is Urka Gyurkát a partról. Urka Gyurka, hallasz engem? Igen, itt vagyunk Balatonfürdváron, és pontosabban itt vagyok az elhíresült úszóról, aki csak úgy hívnak, hogy vízipók, csodapók. Itt is lenne maga az úr. Nagyon szépen köszönjük először is azt, hogy fogadta az interjúkat a nagy expedíció közben. Ugyan már nekem megtiszteltetés. Szóval a második kérdésem pedig az lenne, hogy mi motivál téged arra, hogy az egész Balatont hosszába pihenés nélkül úszd át? Hát figyelj, köszönöm a kérdésed. Én egy átlagos ember vagyok igazából, szóval engem csak a pénz, a siker, a hírnév, a csöcsök, a jó kerek csöcsök és a szép seggek motiválnak. Igazából. Köszönöm, ezt teljesen meg tudom érteni. Férfiak vagyunk végül is. A következő kérdésem pedig az lenne, hogy neked amúgy nem úsznod kéne, bazd meg? Szia, bocsi, szabad egy kérdést esetleg megkérdezhetem, hogy mi a foglalkozásod? De most nekem kéne kérdeznem, most mi a faszom? A foglalkozásod, mivel foglalkozol? Te ki vagy? Te ki a faszom vagy? Hagyjanak már békén. Mi a legnagyobb retfejlány? Csak egy kérdés, uram, kérem, csak... Szerencsére csak egy álom volt. Szia, mi a mai outfited? Ha már outfitek. Sokan tanácstalanul állnak a szekrény előtt, ugyanis nem tudják, hogy mit vegyenek fel 2026 nyarán. Na, ennek mi véget vetünk és megmutatjuk, hogy mik az igazi mai trendek. Hát kezdjük is legelőször a helyes férfi nyári viselettel. Menjünk szépen fentről lefelé. Először is egy huncut kis szalmakalap, elhagyhatatlan. Aztán egy napszemüveg, hogy ne bassza ki a nap az ember retináját. Nadrágnak egy egyszerű rövid nadrág. Rövidebb. Még rövidebb. Na, itt tökéletes. Lábbelinek egy egyszerű papucs, és természetesen nem maradhat el a Great Hit pulcsim sem. Jó, viccelek, az nincs. Na de nézzük a hölgyeket. A változatosság kedvéért most alulról indulunk. Cipő helyett semmi, csak egy lyukas zokni. Erre jöhet egy szoknya, felsőnek egy bikini felső, karokra kiegészítőként néhány csuklószorító, és természetesen itt sem maradhat ki a legendás napszemüveg szalmakalap kombó. Nos, most, hogy mindenki elsajátította a 2026-os nyári divat alapjait, ideje terepre vinni a tudást. Irány a part! Ajaj, de mi ez? Ó, ne! Süt a nap! Ebből bizony könnyen bőrrák lehet. De egy percig se aggódjanak a kedves nézők, hiszen erre találták ki a naptejet. Nézzük is, hogyan kell helyesen alkalmazni. Nyomjunk egy keveset a tenyerünkbe, majd vigyük fel a másik ember bőrére, és szépen kenjük el. Hú, hát ezzel a tempóval karácsonyosan végzünk. Próbáljuk meg inkább egy ecsettel. Nem. Na jó, elő azzal a kurva festő hengerrel, és azzal kent be. Na, mindjárt más. Most már minden adott egy tökéletes balatoni naphoz. A férj nyugodtan mehet úszni, míg a hölgy a parton napozik, és vigyáz az értékekre. És most pedig külföld jön. Mi a tetves fasz történik Málta és Bulgária közt? Ezt kérdeztük a kint élő tudósítónktól, aki a következőt válaszolta. Üdvözlöm a kedves nézőket! Itt vagyunk Máltán, ahol, amint látszik, robbanékony a hangulat.
A máltai külügyminisztérium azt nyilatkozta, hogy készen állnak háborút indítani Bulgária ellen. Amikor megkérdeztük erre az indokukat, annyit válaszoltak erre, hogy megsértette Bulgária Máltának a becsületét azzal, hogy elkezdte terjeszteni róla a pletykákat, hogy kiskorában molesztálták. Megkérdeztük magát Máltát erről az esetről, amire ezt nyilatkozta. Ez nem hangzik túl jónak, remélem túléljük. És most vissza belföldre, azon belül is egy kis politika. A Tisza kormány szigorította a külföldi vendégmunkásoknak a behozatalát, ezáltal a Mestergút egy 120 milliárdos beruházást mondhat le. Na de, itt jön szóba Németh Balázs, aki feltalálta a csodamasináit. Ezek a masinák több 100 embernek a munkáját tudják helyettesíteni, sőt, 3-szor olyan jobban tudják csinálni. Köszönjük szépen, Németh Balázs! Hát nem hiába te vagy a legélesebb kés a fiókban az egész parlamentben. Nem hiába te vagy a legjobb képviselő. Köszönjük, Németh Balázs! Te vagy a legjobb. De jó, hogy ezt is elintézték nekünk. Meghalt, de túlélte Tomi az ukrajnai beszámolót, ahol éppen ott bombáztak az oroszok, ahol ő tartózkodott. Ha néztétek az előző részt, akkor ezt valószínűleg már tudjátok. Amióta ez megtörtént, nem igazán szeret kamerák elé állni, ahogy ezt önök is láthatják. Reméljük fel fog épülni mi hamarabb. És most pedig egy gyors időjárás jelentés. Vázok. Hű, remélem túl fogjuk élni. Na de, nem menjenek sehová, ugyanis nem sokára kezdődik a komoly hírek, és a legendák nyomában legújabb része, úgyhogy érdemes lesz maradni. Én Cukimuki voltam, ez pedig a munkanélküli hírek volt, a viszont látásra. Bye bye! Köszönöm. Szájban azt mondta, hogy milyen meleg van. A büdös életben még ilyen moslék, büdös gyökér, csicska meleg nem volt soha. Most pedig ne menjenek sehová, ugyanis a legendák nyomában új részében a balatoni farkasember után fognak kutatni a fiú. Tényleg létezik-e? Vagy csak merre mondta, az viszontlátásra. Jó estét kívánok! Ahogy láthatják, most éppen készülünk egy nagy vadászatra, ugyanis nagyon sokan már itt Balatonfüreden, Földváron vagyunk. Balatonföldváron nagyon sok beszámoló volt arról, hogy itt valamilyen szörnyeteg, bármi igazából, valamilyen élőlény embereket rabol el, öl akár, illetve hát ilyen nagy bansnyomokat találtak a földön. Mi úgy sejtjük, hogy az egész mögött egy vérfarkas áll. Ezért fegyverkeztünk fel ezüstkésekkel, illetve elhívtunk... Zseblámpák is. Zseblámpánk is van. Illetve elhívtunk egy igazi szörnyszakértőt, egy szörnyvadász, aki már nagyon sokat látott, nagyon rutinos, és nagyon otthon van a szakmában. Ja. Hatalmas forma a csávó, rengeteg sztoria van. Na de, a tervünk a következő a farkassal szembe. Csapdákat fogunk állítani azokra a helyekre, ahol már előfordult, mert több mint valószínű, hogy újra meg fogott jelenni. És ahogy elkaptuk, ezzel az ezüstkéssel fogjuk szíven döfni a kis fenevadot. Bár magabiztosak vagyunk abban, hogy el tudjuk kapni és meg is tudjuk ölni, de nem áll figyelembe vennünk, és nem áll óvatosnak lennünk azzal kapcsolatban, hogy ez egy természetfeletti fenevad. Milyen volt meg, kurva Isten, bassza meg, geci! Ez mi volt? Úristen, nézd! Elrobotta a szörnyvadászunkat! Szerintem... Jó, tervváltozás. Megyünk és megkeressük még mielőtt nem fogja megölni, hát nem tudom. Menjünk a faszomba, geci! Jó. Utána eredtünk, úgyhogy most követjük a nyomokat. Nézd! Lábnyomok. Mi a fasz? Ott?
Karmolásnak. Belekarmoltak kajakra a fába, geci. Ez mi volt? Ott a bokor mögött. Látom. Nézzük meg. Úristen! Nem adják az embert üríteni! Bocsánat! Ez olyan, mintha valakit elvonszoltak volna, ott nézd meg. Úristen! Jézusom! Elkéstünk! Nézd! Mi a franc? Geci! Sajnos nagyon tragikusan végződött a tegnapi este. Elvesztettünk egy embert, egy kamerát és még rengeteg eszközt. És ráadásul még a farkas ember sem sikerült elkapnunk. Úgyhogy adózzunk egy perc néma csönddel a szörnyvadászunk emlékére.